Már az őszi szezon vége felé sem fogadta az időjárás a kegyeibe a csapatokat, de a klubvezetők is a játékosok akkor még abban bíztak, hogy a tavaszi szezon kezdetére játékra alkalmas állapotba tudják majd hozni a pályákat. Az elmúlt hetek hideg időjárása és a csapadék azonban nem csak a csapatok felkészülését nehezítette meg, hanem a játéktereket is alaposan megviselte. Nagyon kevés pálya alkalmas a játékra. A megyei első osztály tavaszi szezon kezdetét ennek ellenére sem tudtuk eltolni, méghozzá azért nem, és azért kellett kiírni a február 25-26-ai időpontot a 16. fordulóra, mert a megyei első osztályt kötelező befejezni az egész országban mindenhol június 3.-4. napján, hiszen utána már az NB3-as rájátszásért játszanak a megyei bajnokok. Azt pedig nem akartuk bevállalni itt a megyei igazgatóságon belül, hogy mi központilag egy szerdai vagy csütörtöki napot kitűzünk a csapatoknak, sokkal jobban láttuk azt, hogy a két csapat meg tud állapodni egy új időpontba. Ez a döntés jól sikerült, hiszen a csapatok, akik ugye nem tudják lejátszani a mérkőzést, nagyon hamar már meg tudtak állapodni az új időpontokba, és azt is mondhatom, hogy három párosítás pedig meg lesz tartva. Szombaton a tiszavasvári füvespályán fogadja a Gyulaházát. Vasárnap a nyírbátori műfüvespályán Nyírgyulaj Baktalórendháza meccset rendeznek, a nyíregyházi városi stadion műfüvespályája pedig a Sényű Fehérgyarmat találkozónak lesz a helyszíne. Az alacsonyabb osztályokban viszont elmaradnak a mérkőzések. A megye második és harmadosztállyal kapcsolatosan tudtunk olyan döntést hozni a versenybizottsággal a mai nap folyamán, mindel végig beszéltünk minden egyes rendezőklubbal, hogy a pályák mindenhol alkalmatlanok és használhatatlanok, így ezt a fordulót, ezt a 16. fordulót egy az egyben elhalasztjuk, tehát a megyei második és harmadosztály nem most, február végén, hanem jövő héten, március első hétvégén fog elindulni, és ezt a fordulót, ezt a 16. fordulót egyöntetűen a 30. forduló utáni hétvégén, tehát június 10-11 fogják bepótolni a csapatok. Arról is döntés született, hogy a március 4-én, 5-én esedékes fordulót nem halasztja el a szövetség, mivel június közepéig be kell fejeződnie a bajnokságnak. Ha valahol mégsem lehet megrendezni a mérkőzést, az érintett csapatoknak kell megegyezniük az új időpontról.